város legfontosabb eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! 13-án este ünnepélyes keretek között nyitják meg a Határon túli magyarok 8. fesztiválját. Az eseménysorozatról ma délelőtt 10 órakor tartottak sajtótájékoztatót, amelyen ismertették a fesztivál programját is. A Határon túli magyarok fesztiválja az elmúlt 8 év alatt sikeresen illeszkedett be a megye, illetve Pécs kulturális életébe. Ez egyszerre kulturális fesztivál, és nem az. Kulturális fesztivál annyiban, hogy a kultúra tartalmával, kódjaival hívja ide a határon túlról érkező magyar vendégeket, a kisebbségi sorsban élőket. Fontos apropó ahhoz, hogy a kommunikáció, a közvetlen kapcsolat javuljon, bővüljön, és ha más nem tenne a fesztivál, mint hogy újabb és újabb barátságokat hoz össze, tetőt tesz az együttlét fölé, akkor már megérte. Örülünk annak, hogy az idei évben a megszokott és már bevált művészeti, fotóművészeti, képzőművészeti kiállítások mellé, a hagyományos művészeti nagygálánk mellett például az építészetre is jutott figyelem. Az október 13-ától 24-ig tartó rendezvénysorozat keretében a néptánc bemutatók, hagyományőrző műsorok mellett sor kerül a kárpát-medencei újságírók és média szakemberek találkozójára is. A Pécs TV-ben az utóbbi időben több ízben is szóba került a Balokány fürdő és a hozzátartozó pihenőpark rossz állapota. A létesítmény tulajdonosa a Pécsi Fürdő Kft. Megbízásából most elkészült a létesítmény hasznosítására vonatkozó tervcsomag. A 30-as években épült Balokány fürdő tragikus állapota közismert. Az idő vasfoga olyan mély nyomokat hagyott a fürdőépületein, hogy azok mindenképpen felújításra, átépítésre szorulnak. Ennek figyelembevételével készült el a Balokány fürdő hasznosításának 4 féle terve. Az első változat a terület eredeti funkciójának visszaállítását tervezi, az 50 méteres medence felújításával és egy élménymedence kialakításával. Ennek megvalósítása több mint 500 millió forintba kerülne. A kettes variáció az a meglévő területen az épületek meghagyásával egy több funkciós sport és szabadidő központnak a létrehozása. Ebben az esetben a fürdő funkció teljesen megszűnne, és sportpályák állnának a látogatók rendelkezésére. A 350 millió forintos beruházás rendezvénytér és műjégpálya kialakítását is lehetővé tenni. A harmadik változat a fürdő és a Balokányliget egybenyitását tervezi. Itt a medencék elbontásra kerülnek, a medencék helyén egy csónakázó tó lenne, és tulajdonképpen egy ilyen angol park-szerűen működne, nappal nyitva van, este bezár az egész rész, és hát ennek is a költsége az egy olyan 200 millió forintot meghaladó beruházás, tehát annyiba kerülne. Az alig több mint 80 millió forintos beruházást igénylő negyedik változat szabadtéri szórakoztató központot, egyfajta vidámparkot valósítana meg. Annyit tudni kell, hogy a fürdő területe a műemléki felügyelőség által, tehát műemléki jellegű létesítménynek minősül, ezért védett. Az épületek elbontását feltételező negyedik változat csak a műemléki védelem feloldásával valósulhatna meg. A tervek elkészültek. A következő lépés remélhetőleg ezek egyikének megvalósulása lesz. Ma tartotta rendes évi közgyűlését a Vakok és Gyengénlátók Országos Szövetségének megyei szervezete. A résztvevők a megyei beszámoló után meghallgatták az országos elnökség tájékoztatóját is. A Vakok és Gyengénlátók Baranya megyei szervezetét folyamatos létszámnövekedés jellemzi. Idén 62 fővel nőtt a tagság, így összesen 854 tagja van az egyesületnek, amely a látássérültek mintegy 50%-át tömöríti. A tagság 70%-a 60 év felettiekből tevődik össze. Próbálunk a munkaegyi központtal valamiféle megoldásokat találni, olyan szakmák műveléséhez, bedolgozói vagy kézmunkánál, amelyeket a sorstársaink is el tudnak látni. Szervezzük a szabadidejét a tagságunknak, a klubházunkban minden héten 2 alkalommal foglalkozásokat tartunk. Az oktatás területén német nyelvtanfolyamot folytatunk, számítástechnikai eszközöket ismertetjük meg a sorstársakkal.
Tavaly márciusban a parlament elfogadta az esélyegyenlőségi törvényt, majd ennek nyomán alakították ki a fogyatékossági programot, amelynek célja, hogy az évtizedes lemaradást orvosolja az erre a célra előirányzott 30 milliárd forint felhasználásával. Kiemelt területként kell kezelni a foglalkoztatás problémájának megoldását, valamint a közlekedési hiányosságok orvoslását, hangzott el a szervezet közgyűlésén. A csontvelővel kapcsolatos megbetegedésekben szenvedők, illetve az ezek gyógyításával foglalkozó szakemberek városunkban rendszeres összejöveteleket tartanak. Ezek sorába illeszkedett az az előadás, amelyen az élő donoros műtétekről és ezek hazai szabályozásáról esett szó. A csontvelő donorokat 1990 óta tartják nyilván Baranyában is, és 95 óta létezik az úgynevezett csontvelő donorklub, mely mára már 200 tagot számlál, és ebből több mint 50-en rendszeresen találkoznak is a negyedéves összejöveteleken. A klubnak a valódi célja az, hogy egyre több csontvelő donorunk legyen, hiszen a legjobb szervező maga az, aki már jelentkezett, és tudja, hogy mit vállal. A célja valójában az, hogy a magyarországi hematológiai betegeknek, akiknek nincsen rokonaik és elsősorban testvéreik között számukra megfelelő csontvelő donor, és egyébként ezzel a beavatkozással és a csontvelő átültetéssel vagy ősejt átültetéssel gyógyítható lenne, akkor lehessen találni olyant, aki vállalkozik rá, nem rokonként, bárkinek a biológiai transzplantációs azonosság alapján szívesen adja testének egy valójában igen kis részét. A rendszeres előadásokkal egybekötött esten dr. Kalmár Nagy Károly adjunktus az élő donoros szervátültetésekről és a magyarországi helyzetről, az érvényben lévő szabályozásról tájékoztatta a klub tagjait, akik ez alkalommal találkozhattak egy olyan édesanyával, aki a ma már egészségesnek mondott fiának adta félvesélyét, és örömét, tapasztalatait osztotta meg a közönséggel. De ez nem túl gyakori ez a beavatkozás, ez több hónappal ezelőtt volt, és azóta a beteg teljesen jól van, nem szorul művesek kezelése, befejezte az egyetemet, ma már dolgozik, és elmondása szerint jól vannak. És az édesanyja is, aki mindezt vállalta. Ma tartotta a tisztújító kongresszusát az MTA Pécsi Akadémiai Bizottsága. A városunkban 1969. decembere óta működő intézmény negyedik alkalommal választott új elnököt. A 34 tagú bizottság az új szabályzat szerint 3 évente újítja meg a posztot, a mandátum maximálisan 2 periódusra szólhat. Az esület ezúttal is Tigy József professzort választotta az akadémiai bizottság élére. Nem változott a 3 alelnök személye sem. Ők Horváth József akadémikus, Komlósi Sándor egyetemi tanár és Katona Tamás kandidátus. A testület újra választotta a bizottság titkárát, Fodor István egyetemi tanárt, illetve megalakította új munkaszervezeteit is. Az akadémiai bizottság újra választott elnökével, Tigy Józseffel hétfő esti híróránkban láthatnak beszélgetést. Bár az év legpollenveszélyesebb időszakán már túl vagyunk, a légzési rendellenességekben, így az asztmában szenvedő betegek helyzete nem lett könnyebb. Ám azok az új készítmények és eljárások, amelyeket ma mutattak be Pécsett, talán nekik is segíthetnek. A szakemberek állítása szerint az asztma kezelésére önmagában a gyógyszerek nem elegendőek. Az életmód változtatás, valamint a megfelelő orvosi ellenőrzés enyhíteti csak kellően a kellemetlen betegséget, tudhatták meg az Asztma Klub foglalkozásán az érintettek. Hiába kapjuk meg a gyógyszereinket, ez magában nem elég. Ezek a foglalkozások azok abban is segítenek, hogy a gyógyszereinket úgy szedjük be, ahogy az kell, a gyógyszerészek ezt minden esetben elmondják, és az orvosok is itt sokkal többet tudnak velünk foglalkozni, mint bent a rendelőbe. A gyógyszergyárak időről időre számos új terméket helyeznek forgalomba, melyek hatékonyságáról rendszeresen tájékoztatják a betegeket. A gyógyszerek mellett az aszmás beteg életmódjának a helyes betartása is nagyon fontos. Tehát egy dolog a gyógyszerek, amit nem csak a Glaxo-gyár, hanem számos más külföldi és hazai gyógyszergyár is a rendelkezésére bocsát az aszmás betegeknek, de nagyon fontos az, és nem elég nagyon sokszor hangsúlyozni, hogy az aszmás beteg a másik tényezője annak, hogy milyen állapotba kerül majd, mert hát az életmód az nagyon fontos. Az aszmás betegségek ugrásszerű megnövekedésének hátterében immunológiai eltérések állhatnak. Mindenki egyre jobban akar élni,
ami azt jelenti, hogy az életkörülményeit egyre inkább abba az irányban akarná elvinni, amit mi úgy gondolunk, hogy európai. Na most erre egész jó példa van, egész új hír az, például a Pápua Új-Guineában is most elterjednek azok az életstílusok, amelyek itthon is igen sok ember számára végül is ugye vágyottak, és ott is ilyen arányban emelkedik az aszmás megbetegedéseknek az aránya, ahol 5-10 évvel ezelőtt majd hogy nem az aszma ismeretlen volt. 2 millió kilométert levezetni önmagában sem kis dolog, ám ha ezt valaki ráadásul balesetmentesen teszi, akkor mindenképpen megérdemli az elismerést. A következő percekben egy ilyen embert mutatunk be önöknek. Fenyvesi László mindig is a gépkocsik, a vezetés szerelmese volt. Autószerelőként kezdett el dolgozni, majd 1968-tól buszsofőrként folytatta pályáját. A 31 év alatt a Pécs-Budapest szakaszon teljesített szolgálatot. Átlagosan egy hónap alatt 6-7000 kilométert vezetett. Naponta tudtam volna olyant, hogy amikor hát szinte csak a rajtam volt, hogy nem lett baleset, mert én kivédtem, vagy kikerültem, vagy lefékeztem, vagy... Ez napi eset volt, napi több is, egy ilyen hosszú úton. Utasként is inkább akkor lehet, hogy előbb fékeztem, mint aki vezetett, a gépkocsi vezető. Aki a vezetést megszokta, az hátul is vezet. Több lett a felelősség, ugye most már teljes egészében a jegyek, a jegykezelés, minden ránk tartozik. Ezelőtt még kalauzzal jártunk, addig azért könnyebb volt. Nem kellett annyi fele koncentrálni. Az utasok mennyiben változtak meg? Hát az utasok szinte úgy, mint ahogy a forgalomra jellemző, az utas is mindig siet. Azelőtt azért kényelmesebbek voltak, jobban ráértek. Mi kapcsolatunk is közvetlenebb volt. Jobban ismertük az utasokat. Most már szinte nem is nagyon ismerik őket. Megszűntek azok az állandó utasok, akik szoktak lenni, mert ugye a hosszú vonalakon a bérletesek megszűntek így akkora. És a napi utast már azért annyira nem ismertük. De valamikor régebben akkor szinte személyesen ismertük az utasokat. Fenyvesi László immár nyugdíjasként emlékezett vissza a volán mögött töltött balesetmentes időszakra. A város legfontosabb eseményeinek összefoglalóját a Pécs TV híradóját látták. Hamarosan lapelőzetessel és időjárás jelentéssel folytatjuk a hírórát. Maradjanak velünk! Pénteken a Dunántúli naplóban. Kártérítés jár a telefonelőfizetőknek a kábelszakadás miatt. Lehet, hogy egy hétig is eltart, amíg az Ágoston tér környékén ismét felélednek a telefonvonalak, mert a tér átépítése miatt elszakadt kábelt csak egy későbbi munkafázisban tudják helyrehozni. Az előfizetők a kiesett szolgáltatási idő miatt kártérítéssel fordulhatnak a MATÁV-hoz. A rokon rendelkezhet a szenvedélybeteg felett. A kormány által már elfogadott a szerencsejáték szervezéséről szóló törvénytervezet értelmében jövőre kizárólag kaszinókban és játéktermekben üzemelhetnének majd nyerőautomaták. Újdonság az is, hogy a játékosokat közeli hozzátartozóik egy évre kitilthatnák a kaszinókból. Mint a Dunántúli Napló megtudta, a rendelkezés bevezetése az alkotmányjogászok véleménye szerint sértené az emberi méltósághoz való jogot. Lecsengett a regisztrációs pánik. Háromszor annyi körözött személyt, hamis okmányt derítettek fel határainkon, mióta a kötelező határregisztrációs rendszer életbe lépett Magyarországon. Amíg nem áll készen mindenütt a technikai háttér, a biztonság kerül a gyorsaság elé az átkelőknél. Részletek a pénteki Dunántúli naplóban.
A Kárpát-medencébe északnyugat felől hűvös, de már szárazabb léghullámok érkeznek. Éjszaka derült lesz az égbolt, hajnalra a hőmérséklet 6-9 fokig csökken. A reggeli órákban pára és ködfoltok alakulhatnak ki. Holnap a változóan felhőségbolt mellett több órás napsütésre is számíthatunk. Számottevő csapadék nem várható, de kisebb helyi záporok kialakulhatnak. Élénk marad az északnyugati szél. A hőmérséklet csúcsértéke 16-19 fok körül alakul.